Zsigó Róberttel beszélgetek. Tehát államtitkár úr, itt nagyon jó a hangulat, és egyáltalán egy családias és egy rajongói kört fedeztem fel itt ön körül, ami nyilván nem csoda, hiszen itthon van Baján. Melyek azok az értékek, amelyek megragadtak önben, ami a térséget illeti? Hát azt szoktam mondani, hogy a Baja és a Bácska az egyik legszebb vidék. Természeti adottságát tekintve is itt szorgalmas, magabíró, olyan emberek élnek, akik hajlandóak a közösségükért dolgozni, és vigyáznak is azokra a természeti, kulturális értékekre, amelyek megvannak. Ugye évszázadok óta ez egy sok nemzetiségű térség. Megtanultuk egymás kultúráját, egymást tisztelni az elmúlt évszázadokban, és azt szoktam mondani, hogy amikor valamiféle bajunk volt itt a térségben vagy a városban, akkor mindig ez húzott bennünket ki, vagy ez segített minket, hogy számíthattunk egymásra, hogy tudtunk egymásnak segíteni, hogy ki tudtunk állni egymás mellett. Ez nagyon sokat jelent a mindennapokban, a mindennapi küzdelmek, a mindennapi munka során is. Van-e esetleg olyan projekt, olyan eredmény, amit kiemelne az elmúlt időszakból? Tarthatnánk előrébb is. Ugye a Baja meg a térség az mindig egy kereskedelmi központ volt. Éppen ennek okán a közlekedési helyzetünk fontos, de ezen a területen kell a leginkább előrébb lépnünk. Ugye a 30 éves, nagyjából 30 éves lemaradásban vagyunk. Ugye a délszláv polgárháború miatt ez a határmentiségünk nem volt előny, és nem használt ez a helyzet annak sem, hogy az utakat tudjuk fejleszteni. És amikor vége lett, akkor utána jött az európai pénzügyi válság, és gyakorlatilag 2010 óta kezdtünk el ezen a téren dolgozni, hogy azok az utak, amelyek Bajára vezetnek és Baján átmennek, illetve a határátkelő helyeinket rendbe tudjuk tenni. Ez egy nagyon nehéz munka, ugye most azt mondják azok, akik az Építés és Közlekedési Minisztériumban dolgoznak, hogy a legnagyobb útfejlesztések előkészítései azok Baján és a környékén laknak, ez nagyjából 1000 milliárd forintnyi. Sikerült a jelkitérő körpályát megépítenünk, sikerült utakat fejlesztenünk a vidéki településeken, és éppen a mai nappal elindulhat a déli elkerülő út építése, átadták a munkaterületet, megnyitották az építési naplót. Tehát itt szépen lépésről lépésre haladunk abban, hogy az útjainkat tudjuk fejleszteni. Ez nem csak azért fontos, hogy biztonsággal és jó utakon tudjunk közlekedni, hanem gazdasági szempontból, munkahelyet teremtés szempontjából is fontos. És ami még legalább ilyen fontos, hogy ugye folyik a Mohácsi híd építése, a hozzátartozó utakkal, ami az M6-os autópálya és az 51-es út között, tehát a közel Hercegszántóhoz, tehát a déli határhoz fog becsatlakozni, ezzel összeköti az autópályával a térséget, és meg is nyitja gyakorlatilag a gazdasági szempontból, tehát azt remélem, hogy munkahelyeket tudunk fejleszteni, illetve élhetőbbé tudjuk tenni ezt a térséget. Tehát nagyon sok ilyen, leginkább a kereskedelmi és a közlekedési szempontból fontos fejlesztéseink vannak. Nehéz-e a gazdasági szempontokat és a kulturális örökség megőrzését összeegyeztetni? Szerintem Baján nem. Tehát, hogy aki eljön hozzánk egyszer, és körülnéz nálunk, vagy egy rendezvényre, vagy csak néhány napra, azt szoktam mondani, hogy visszajön hozzánk. Mert nem csak azért, mert szép helyen lakunk, nem csak azért, mert a bácskai vendégszeretet, ami a határon túl is, meg a határon is híres, hanem azért is, mert nem tudjuk élesen elválasztani egymástól, hogy valami gazdasági kérdés, a másik meg kulturális kérdés. Tehát, hogy a kultúránkat szerintem magunkban viseljük, és így csinálunk egyébként gazdaságot is, meg egyéb döntéseket is így hozunk. Tehát, hogyha valaki eljön, amikor már jó idő van, és mondjuk a Nemzetek Táncán részt vesz a sétáló utcával, akkor ezt fogja érezni. Tehát, hogy ott üzletről is lehet beszélgetni, de amellett egy kultúrát is megélni. Határmentiséget említettük, ugye itt van Zombor, itt van Nyugat-Bácska, Délvidék. Ebből a szempontból előny is lehet a határmentiség, és a szomszédolás egyáltalán. Melyek azok a potenciálok, amelyeket lát ebben a térségben, hogyha így tekintjük, hogy ugye közös történelmi múltunk van, és kulturális örökségünk? Hát most már előnyt jelenthet. Ugye a polgárháború idején inkább hátrány volt, ugye le volt zárva a határ, aztán 2015-ben, amikor elindult a migrációs invázió és kerítést kellett építeni, akkor szintén problémát jelentett, de azt azért ne felejtsük el, hogy a szerb-magyar kapcsolatok jók, tudjuk segíteni a vajdasági magyarokat gazdasági szempontból is, egyéb szempontból is. Az, hogy újra elindulhattak néhány évvel ezelőtt azok a kapcsolatok, amelyek erősítik egymást, tehát szeretettel fogadjuk egymást, az azt jelenti, hogy a határmentiségünk most már előny, és ez nagyon fontos. A világ szerencsésebb részein az, aki határ mellett él, az jobban él meg.
meg hogy is mondjam, erősebb lehet, ezért is fontos számukra a határmentiség. Most már több mint 2 évtizede ugyanannak a politikai közösségnek a tagja. Mi az a szellemiség, ami itt tartotta? Hát a politikai közösség tekintetében több mint 3 évtizede, de ugye a térségnek lehetek a megválasztott ország, egyéniben megválasztott országgyűlési képviselő most már 28. éve. Ez óriási megtiszteltetés, és amellett, hogy nagyon nagy felelősség. Emberekért dolgozni, egy térségért, településekért dolgozni, az nagyon felelősségteljes, de nagyon szép munka. Emberekkel dolgozni, nagyon szép munka. És amikor először megválasztottak, akkor volt egy ismerősöm, talán barátomnak is mondhatom, elhúgy már. 1998-ban választottak képviselőnek, és akkor azt mondta nekem ez a barátom, Isten nyugosztalja, hogy akkor leszel igazán a képviselőjük az itt élőknek, hogyha megválasztanak újra úgy, hogy megismertek. És azóta megválasztottak 6-szor, tehát összesen 7-szer, ez óriási megtiszteltetés, és amit beszélgettünk az előbb a kultúráról, a gazdaságról, az ebből a szempontból is fontos. Tehát, hogy nagyon jó a bajaiakért meg a bácskaiakért dolgozni. Azokért az emberekért lehet dolgozni, akik tudják, hogy mit akarnak. Az itt élők tudják, mit akarnak.